Bók FM, az ország első könyvtári rádiója. Katona József könyvtár, Tini világ. Szép napot és boldog új évet kívánok minden kedves Bók FM hallgatónak. A könyvajánlóval Vikor Enikő jelentkezik. Remélem mindenkinek jól teltek az ünnepek, és azt is, hogy azért a két ünnep között jutott egy kis ideje az olvasásra. Első alkalommal egy kortárs magyar műről szeretnék beszélni. Az író számos sikeres regényt írt az ifjúságnak. Legismertebbek a Gergő és az Álomfogók, a Rémálomkönyvek és a Rúzer rádiós sorozatok. Roppant közvetlen és remek személyiség. Igen, ma Böszörményi Gyula Ambrózi báró esetei trilógiájáról. Egészen biztos, hogy trilógia? Lesz szó, ami eddig 3,5 könyvből áll. Azért mondtam ezt a felet hozzá, mert a nyáron megjelent egy kiegészítő kisregény, amivel nem igazán halad előre a cselekmény, viszont rendkívül szórakoztató. A címek is figyelemfelkeltőek. A történet két testvér szemszögét írja le. A nagyobbik, Hangai Emma 1896-ban Marosvásárhelyről elutazik Budapestre, hogy részt vegyen a millenniumi ünnepségeken. A szállásadói, nagynénje és unokatestvére nem bánnak vele valami vendégszeretően. Egyik este nyoma veszik a lánynak. 4 évvel a testvére, Hangai Emília egy különös levél miatt felutazik Pestre, hogy nyomozzon nővére eltűnésével kapcsolatban. Ő is a rokonokhoz megy, de végül szökésre kényszerül, és elég kalandos módon megismerkedik Ambrózi Richárd báróval és a családjával, akik befogadják. A báró nyomozásokban segít, így Emília is a segítségét kéri. Ám kettő kapcsolata nem teljesen felhőtlen. Richárd nem tartja sokra az ellenkező nemet, kivéve édesanyját. A talpra esett Millie pedig bebizonyítja, hogy helyt tud állni. Roppant szórakoztatóak az ezekből adódó konfliktusok. Az író lenyűgöző epikai hitelességgel tárja elénk a 19. század végi és a 20. század elejé monarchiát. Minden szereplőről és helyszínről részletes lábjegyzetet készít. A leírásai is nagyon részletgazdagok és nagyon jól szerkesztettek. A korabeli atmoszférát fokozza néhány szereplő szóhasználata és tájszólása is. A karakterek jól kidolgozottak. A Hangai testvérek talpra esettek is nagyon szerethetőek. A báró kellőképpen rejtélyes és mogorva ahhoz, hogy felkeltse az olvasó érdeklődését. Agáta mama, teljes nevén Monyoró Keréki és Monoszlói Erdődi Agáta Mária, Gobertina grófnő, Richárd édesanyja, személyében a gondoskodó anyát láthatjuk, ráadásul egy roppant határozott és független asszony. A történetben fontos annak a kifejtése, hogy hogyan tud egy nő boldogulni az adott korban. Az író nagy feladatot vállalt avval, hogy férfiként próbált egy nő bőrébe bújni, de szerintem nagyszerűen megoldotta. A most decemberben Ármány és Készfogó néven megjelent 3. kötetről vannak jelenleg a legfrissebb élményeim. Nagyon örültem, mikor megláttam, hogy több mint 700 oldalas. Csak azokat tudom ismételni, amiket az előbb elmondtam. Korhű, izgalmas, precíz. Zseniálisnak tartom az írót, hogy így kigondolta és jól felépítette a világát. Richárd figurája ebben a részben nekem kissé ellenszenves volt, mivel annyit titkolózott Millie elől, de később végül megértettem, hogy miért. Viszont az mellett nem tudok elmenni, hogy a fejezeteket, sőt néha a könyveket is, pont a leglényegesebb résznél hagyja abba. Persze tudom, hogy ez mind a feszültségfokozás érdekében van, és hogy az olvasó minél tovább olvassa, de ennek a könyvnek a befejezésével feltette a pontot az íre. Nagyon rossz szokásaim egyike, hogy egy könyvnek elolvasom az utolsó mondatát, és néha az egész oldalt. Ebből már adottak kellemetlenségek, és ez most sem volt másképp. Egyrészt, ahogy lezárta, másrészt pedig az, hogy jön még egy könyv. Elsőre persze nagyon ki voltam akadva a dolgon, de persze aztán utána olvastam, és rájöttem, hogyha hű akar maradni a regényhez, és hogyha le akarja zárni tényleg rendesen, akkor kell ez a 4. könyv. Összefoglalva tehát, ez a sorozat megéri, hogy elolvassuk. Szerintem nagyon jó dolog, hogy a monarchiáról nem csak a történelmi tényeket tudjuk meg, hanem a korabeli emberek szemszögéből pillantunk bele.
első alkalommal direkt egy magyar író munkáját akartam elmondani. Ha bárkinek felkeltette az érdeklődését ezek a művek, a könyvtárban meg lehet találni a könyveket a Tini Világ részlegben. És hogyha valaki személyesen szeretne hallani néhány szót az írótól, gondolatot, Tiszakécském rendszeresen tart könyvkóstolókat. Köszönöm szépen a figyelmüket, én Vikor Enikő voltam, és ez itt a Book FM. Book FM, az ország első könyvtári rádiója. Katona József könyvtár, Tini Világ.